Hello mindenki, ez megint az én hősögöm. Hogyha feltettem a videót, akkor nézzétek meg, és mind az összeset, ugye megint mondom, megismétlem, hogy az összes, ami videót feltettünk a hősögömről, azt lájkoljátok, és nem tudom, szerintem egy picit nézzétek a hősögöm, remélem tetszik nektek, és ugyan mikor lesz, mert még csak 6 vagy 7 napja van itt, és az nagyon jó. Megmutatom, ott van a csőben, nézzük meg, hogy ugyan felejön ide erre a púpra. Na most várjatok egy picit. Látjátok, mászik felfele. Úgy kell. Látjátok, már itt is van. Itt van fent. Szia! Itt vagyok, látjátok, milyen ügyes vagyok, itt vagyok fent. Úgy kell, én már itt vagyok fent. Nagyon jó. Még nézzétek meg azért, hogy megy le, és akkor ez nagyon jó lesz. És ezt a videót is lájkoljátok. Na, sziasztok!